szeretettel én mindig Matthew Channel vagyok, és hát köszöntelek titeket a rémisztő szellemes, ugye a szellemes videók nézése című videósorozatom következő részével. Hogyha nézzük, akkor szám szerint a 23. része lesz. Hát nem gondoltam volna, hogy ennyire el tudunk jutni ezzel. És hát a maiban elhoztam nektek az újabb szellemes videót, amit Csankitól. Úgyhogy nagyon-nagyon komoly. Nagyon-nagyon komoly. Úgyhogy ja, megint befosásra föl. Úgyhogy így kb. Este 6 tájékában. Egyébként ugye nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien támogatjátok, és jelzitek nekem, hogy mennyire tetszenek ezek a videók, amiket így csinálok. Úgyhogy ja. Nos, hát kérem szépen, ugye a maiban igen érdekes dolog fog történni, ugyanis bizony ma ugye érkezni fog, ma ugye 7 szellemes videót fogunk megnézni, amit a Micsanki rakott föl. Nos, úgyhogy ez szerintem nagyon-nagyon tetszeni fog nektek. Hát nem tudom, hogy mennyire fogok befosni. Úgyhogy ja, ugyanúgy letöltöttem ezt az anyagot, úgyhogy teljesen reklámmentes, vagy teljesen hirdetésmentesen fogjuk megnézni ezt a videót. Nos hát skacok, én akkor nem is húznám annyira a szót, inkább nézzük meg, hogy pontosan mit szedtem, vagy hát milyen videót szedtem le a Micsanki YouTube csatornáján. Nézzük is. Na hát kérem szépen, itt van ugye a videó, amit ugye letöltöttem, és hát látszik, hogy eléggé érdekes, mert most a kezdése is. Úgyhogy ja, hát ugye ez az okát nem tudom, ennek is ugye nem néztem bele, hogy pontosan mik vannak benne, hanem inkább jobb az, hogyha videó nélkül, vagy hát tehát jobb az, hogyha videóban mutatom meg, és nem pedig videón kívül nézem meg előre. Hát akkor gyerekek, akkor nézzük meg, hogy mi ez. Ugye a cím, ugye 7 félelmetes szellemvideó, amely megrázza a nézőket. Hát igen, engemet is megráz ez a félelem. Na de nézzük. 7. The Ghost. First ghost video was captured some time ago, but has recently resurfaced on Reddit. The uploader says that the following video was captured by a friend of his, who installed CCTV cameras after being disturbed by terrifying noises outside his property for several nights in a row. 2 weeks after this footage was captured, the uploader's friend sadly passed away due to unknown circumstances. The footage you're about to see was recorded by a CCTV camera pointing towards his friend's driveway. Aha, és mikor visszanézte ezt a felvételt, amit a biztonsági kamerája rögzített, akkor ezt látta rajta. Aha, mint hogy ott valaki sétált volna és eltűnt.
Aha. Ja, mert mikor ő éjszaka aludt, és mikor másnap reggel... Aha, akkor ez egy nézői felvétel. Tehát akkor ez egy nézői felvétel. Nézői felvétel, mert... Blurry white figure can be seen moving from right to left before completely vanishing out of sight. Many agree that this is a chilling example of the paranormal, citing the figure's movement, blurriness, and sudden disappearance as both authentic and creepy. Some point out the possibility of it being edited, but the OP states that his friend was an older gentleman and not the most tech savvy, so it would be highly unlikely that he would have been able to alter the video. But what do you think? Is this a ghost caught on camera, and could it be the reason for the old man mysteriously passing away 2 weeks later? Let me know down below. If you're a fan of scary videos, make sure you subscribe and hit the bell icon so you don't miss any future uploads. YouTube-on. Fleeting Shadows. This next clip comes from the subreddit Unexplained, but was originally uploaded to TikTok by a user named RealLifeSarah918 when she was on holiday at the Crescent Hotel in Arkansas, USA. The Crescent Hotel, built in 1886, has a long history with the paranormal and apparently is host to numerous spirits, both good and bad. During the 1930s, the hotel also became an experimental cancer hospital. Guests have heard the cries of a falling man in the ceiling and experienced doors opening then slamming shut. Some of the ghosts are apparently friendly as well, with some reportedly playing tricks on guests and staff by moving their possessions and decorations around. The following is a clip of a member of staff speaking about one of the hauntings at the Crescent Hotel, and then what follows is truly creepy. Van egy nő, aki éppen a rendelést adja le. Most nem tudom, hogy mit lehet az ablakon látni. And they took it up here in Chevrolet, and he was taken back. He even called the front desk to see how long they'd been checked in and to see if anyone nem tudom, hogy... And it was just the two of them. They'd been checked in for like 20 minutes, and yeah, so it's a pretty good video. Hotel in America, and my nightstand on the creepy door is my eyes shut. So és most itt van a szobában. Did you catch that? Something dressed in white quickly zoomed past the camera, but what was it? Redditors of the subreddit Unexplained have been fighting in the... Na most álljunk meg egy pillanatra. Most nem tudom, ti láttátok ezt? Láttátok ezt? Még egyszer nézzük meg. Nézzük meg, most csak így földolgozom az infót. Várjál, ilyenkor ezt csinálja, hogy mindig megáll. Na, indítsuk csak. Igen. Most ezt, várjatok, ezt muszáj lelassítani. Hol van? Sebesség. És itt figyeljétek mindjárt. Bocsi, lehalkítom. Na figyeljétek. Itt lefele nézünk, itt nézzük a dobozt. Igen, és figyeljétek mindjárt. Aha, itt mutatja a kis Jack Daniels-es kóláját. És figyeljétek. Az mi? Még egyszer nézzük? Figyeljétek, de most nagyon-nagyon gyors. Csak most megpróbálnám megállítani. Aha, még egyszer. Csak most próbálom valahogy... Aha, induljál csak. Most áll? Az mi? Olyan, mintha valami így gyorsan elmenne, így... elment így előtted. Baszki! És ezt nem vetted észre a felvételbe. Na jó, ez...
Gyerekek, ez komoly. The subreddit Unexplained have been fighting in the comments on just what on earth this is. Many agree with the OP that this is a quote, child ghost caught on video in Crescent Hotel, highlighting that these fleeting apparitions are well documented throughout paranormal research. Take this next clip for example, which shows a patient in a hospital room when something is caught on camera. Most itt, amikor kórházban van, itt is különös dolgok történtek. Igen. Baszki. Baszd meg! Again, a small dark figure flashes past the camera. As the camera panned around before and after, showing it was empty, it seems that the figure... Most ez real, oda néz. És ember, ugyanaz az alak. Tehát most öcsém, ez ugyanaz az alak, mint amit korábban a saját szobájában, amit a hotel szobában látott. Csak az egy kicsi volt, ez meg viszont ugyanaz. Úristen. De az irányokat nézzétek. Az egyik balra, a másik jobbra. Az utas. This next clip was taken somewhere in Japan and shows a family of three in a car at a car wash. The father records his wife in the driver's seat and their son in the back and someone else. Akik éppen autót mostak. És valamit belevett, valamit bekerült a felvételbe. Felvételbe egészen addig, amíg itt. De most ez mi volt? Fordulj csak le még egyszer. Ez érdekes. Oda néz, olyan, mintha egy lány nézi a gyereket. Aha. Azt a rohadt. És hallod, olyan tiszta a kép, hogy öcsém. Úristen. És tényleg olyan, mintha ott térdenne le és nézi. Következő. True Outing. Uploaded to TikTok back in 2021 by user Leanne1818. Még egy TikTok This clip has left viewers jó van. horrified. Seeing her son happily playing outside, she decides to record the moment to add to their collection of happy memories. But what happens next is something Leanne just can't explain. Várjál csak. Itt a gyerek. TikTok videó éppen dobálja a levelet. És figyelj. Apá! Ez az. A kisgyerek az ilyen. Supsz. Azt figyeld! Olyan, mintha valami fölök. Leanne's son throws a toy in the distance, but then he seems to focus on something we can't see. Then, suddenly, he's pushed to the floor by some invisible force. This clip shocked TikTok Ember, viewers, olyan, mintha valami belement a comments. kisgyerekbe, és azért viselkedett olyan furcsán. Pushed by something only he could see, and unfortunately, Leanne's problems in the house do not end here. Is when recording her son playing in the living room, she captures another creepy. Na figyeljétek, itt a következő videó. És figyeljétek, mindjárt hogy megmozdul.
Leanne's son's attention is suddenly drawn behind him, and he can be heard saying, "Who's that?" What? Then he suddenly What's spins that? back around as if something Figyeld, just a touched him gyerek on his megfordul. back. The video then Megfordul, ends aha, there. és Unfortunately itt for már Leanne and leáll her a family, these felvétel. were not the only ghostly Mondom, problems they amikor mondja, hogy experienced in what's this that? house. Since Akkor moving into gyerek the house, megfordul Leanne had ilyenképpen, és been már having rögtön terrible nightmares felvétel involving a készítője mysterious leállítja. man. After several unexplained incidents Tehát happened in nem the tudjuk house, meg Leanne pontosan, went and hogy asked her mi neighbors if they történt. knew Tehát, hogy mi anything about történt. the house's past. And what they told her was truly chilling. The previous neighbors had also had similar paranormal experiences, which had resulted in them selling the house. The neighbors also showed Leanne a photograph, and to her horror, it was the very same man that she had been having nightmares about. Apparently, this man who had been visiting her at night had passed away in tragic circumstances in her house many years ago. Leanne decided enough was enough, and within 7.5 months of moving in, they packed up their belongings and left the house for good. TikTok viewers were left horrified by these credible clips uploaded in 2021 by Leanne. Many believe that the footage she captured is real, and it's a good job they packed up and left when they did. But what do you think is going on here? Use the comments to share your thoughts. Ez durva. Mi a This next clip comes from the subreddit Ghosts and has racked up almost 7,000 upvotes. The uploader says that, quote, "This video was filmed by a friend of my friend's brother a few years back. In the left corner of the video, you can see a figure dressed in white with black hair crawling out from under the trampoline. To this day, we have no idea who the person was." Aha, tehát azt mondja, most próbálom valamennyire lefordítani. Azt mondja, hogy azt mondja, hogy most megpróbálom valahogy megpróbálom először várjátok egy picit, mindjárt folytatjuk, csak megpróbálom lefordítatni ezt a szöveget, jó? Jó, egy picit türelmet. Na hát megpróbáltam valahogy lefordítatni a szöveget, de megpróbálom valahogy kiegészíteni egy picit. Tehát azt mondja, hogy ezt a videót a bátyám egyik barátja forgatta néhány évvel ezelőtt. Tehát néhány éve. Ugye a videó bal sarkában egy fehérbe öltözött fekete hajú alak látható, amint kimászik a trambulin alól. A mai napig fogalmunk sincs, ki volt az illető. Ezt mondja. Tehát valószínűleg az van, hogy állítólag a videó készítője, állítólag a barátom, tehát a bátyám egyik barátjának a testvére. A barátom bátyjának az egyik barátom bátyjának az egyik barátja. Tehát a bátyám egyik barátjáról. A bátyám egyik bátyja forgatta néhány éve ezelőtt. És állítólag azt mondja, hogy egy fekete, tehát mit mondott, egy fehérbe öltözött fekete hajú alakot látott a trambulin alatt. Tehát akkor ez kint volt a kertben? Kertben értelemszerűen. Azt mondja. Nézzük. Igen. Did you spot it? A white figure with dark hair slowly comes out from under the trampoline before mysteriously fading into the air. The clip, which was originally recorded on Snapchat, cuts out suddenly due to Snapchat's time restriction on clip recordings. To this day, the uploader and his friends have no idea
who this is, and neither do Redditors in the Ghosts subreddit. The translucent figure crawling out from under the trampoline remains a mystery. What do you think? Is this a ghost caught on camera or something else? Let me know in the comments. Szellemem Mr. Carroll. Marcus Garcia, car garage owner based in Chile, uploaded Mr. this Carroll creepy footage which he Szellemes. says is 100% Mr. Carlos Szellemes. real. Marcus, who lives on the property adjacent to his car garage, says that Mr. late one Carlos night Szellemes. a wrecked car was brought into the És garage after a terrible accident the night before. tehát van egy, Next day, van egy Marcus férfi, aki noticed that one of his autószerelőként employees, dolgozik. Juan, was speaking very loudly and having an in-depth conversation with someone. However, disturbingly, nobody was on site other than Juan. Concerned about Juan, Marcus looks at the live CCTV footage of the garage on his phone and sees something which has left him lost for words. Igen, és itt az egyik felvételnél látszódik valami, amit fölvett. Szombaton. Azt mondja, igen. Tehát azt mondja, hogy itt látszódik a kamerában a garázs. Ez a házban van. Az nem 6 hó, hanem 5 hó van. Eddig semmi. És 3-4 nincs ott senki ember. Tudjátok, hogy este 3-4 titkol lesz a Veszprém. De most... A Veszprém. Várjál csak. Várjál, most nagyon kell nézni, mert mi történik. És ez ember... Veszprém, Pik. Eddig semmi. Nézzük, eltelik pár perc. Pikarinában ugyanaz. Pikhanban, Csurgókáká, az Nem percben, igen. ugyanaz a csapat, de másikkal. Hát ha Csurgót meg tudjuk verni, akkor ez most... Várjál csak. Nem lehetséges, hogy kommunikál? Mert hogyha kommunikál, akkor olyan, mintha beszélne valakihez. Nem érhető. Még nem. A Veszprém meccsre még nem. Na Veszprém meccsre ez durva, olyan, mintha Mr. Carlosszal kommunikálna. Gyerekek, na ez komoly. Komoly, olyan, mintha kommunikálna. Juan, no estás con nadie, sube y ven a ver las cámaras, tengo todo grabado. Sube, viejo, sube, vente al tiro, vente al tiro, vente al tiro. No estás con nadie, Juan. Viejo, no, tengo grabado, vente por favor, vente. Gyere, kérlek, gyere. No, esta weá es... On the live feed, Marcus sees Juan having a real conversation. És oda néz olyan, mintha tényleg with him. Worried that Juan might be losing his mind, he calls him and asks who is he speaking to. Juan says that he could see Mr. Carlos right in front of him and that he was asking for an estimate cost for the destroyed vehicle that came in the night before. But there's no Mr. Carlos. Nem tudom, hogy emlékeztek-e még arra, amikor várjál csak. Tényleg, igen, megvan. Nem hasonlít egy kicsit arra, amikor egy gyereknek van egy képzeletbeli barátja? Szerintem arra hasonlított ez a felvétel. Seen on the camera, Juan did not know that terrifyingly none of the passengers in the car had survived, and what's even creepier is that one of the passengers was called Mr. Carlos. Garage owner Marcus is shocked and asks Juan to come and see the footage that proves he was not speaking to anyone, and still, to this day, Juan swears that he was speaking to a man that was standing directly in front of him, named Mr. Carlos, the same name as one of the passengers who tragically passed away in the accident. So, was Juan speaking to a ghost? Comment and let me know. Na, utolsó. Szellem a 208-as szobában. 208-as szobában, ha jól tudom. Shiro and his friend Tay venture out to an abandoned and supposedly haunted hospital in an attempt to capture
paranormal activity on camera. The abandoned hospital, situated high up in a set of mountains, was said to have been destroyed by a typhoon in 1982. Rumor has it that the ghost of a woman inhabits the building, particularly in room 208. When the duo... Na várjál, ezt most megfejtem. Tehát van két kórai, igen, két kórai srác, akik egy ottani elhagyatott kórházat járnak körben, azonban mikor bemennek a 208-as korterembe, akkor olyan, mintha a kórház elátkozott lenne. Arrive, they set out to explore the dilapidated building, but not before setting up a night vision camera directly outside room 208 in the hopes of capturing any ghostly activity. While Shiro and Tay are elsewhere exploring the hotel, the static camera left outside room 208 captures something which has left their viewers spooked. Aha, tehát ott hagytak egy kamerát, a 208-as korterembe, és egy 208-as szoba? Vagy ez egy hotel lenne? Lehetséges. Tehát mindegy, ott hagytak egy kamerát, ők kimentek, és mikor történt valami, visszanézték a felvételt, és ez volt rajta. Gondolom. Azzal próbálom mássá tenni, ugye nálam is fennáll ez mi az Isten volt? Ez az autós Did you see that? Behind the broken screen door, something can be seen moving in the darkness. This footage was not seen until later on when the ghost hunters watched it back, and unfortunately for Tay, who at the time was unaware to what the static camera captured, the tension did not end there for him. The ghost hunters decide to split up. Tay chooses to stay inside the haunted room 208, while Shiro explores elsewhere in the building. While terrified on his own up in room 208, Tay encounters something which made his blood run cold. Gondolom két srác. Igen? Igen, most halad el az egyik srác a kamera előtt pont. Nagyon bolond dolgokat csinálok, amik ott helyben jutnak eszembe, de én ilyen vagyok, úgyhogy jövőre vonatkozóan még ez jobban ki lesz találva, hogyha több időm lesz rá. Ez tök menő, hogy ilyen rácsolat ezt az egész. Ugorj ki. Ott van mellette az autóversenyzés. Tényleg, igen. Ugye ott van viszi. Mi az Isten? Mi? Mondja. Igazából idén jött ez a lehetőség. Jó van, most fosta össze magát. Menet közben hallgassuk meg még egyszer? És 2-3 versenyen volt szerencsém részt vagy láttunk valamit? Nagyon látszik, hogy nincs versenytapasztalatom, nincs annyi rutinom, tehát ehhez képest lényegesen. Most egy fekete pacát. Maradva, de ez is egy új kihívás. Ezt még egyszer? Ami egy lehetőség. Most hívja, most szól a barátjának, hogy Siro, hallottam valamit. És azon fogok gyakorolni, de nem tudom még, hogy össze fog-e jönni. Minden esetre lesz, ami lesz. Ez mi volt ott? 600 milliómodik hobbi. Most már által ismert. Aha. Kicsit homály, nem tudom, hogy ezt hogy vették ezt föl. Gondolom elhúztak a picsába szerintem. Aha. Gondolom átment a falon. Aha, de ugyanaz látható volt az előző felvételen, csak bal oldalt. És ugyanitt feketébe, tehát mint ahogy hátulról fölbukkant. Hát figyelj! Hát figyelj, azt gondolom, hogy ez kevésbé volt félelmetes. Ez kevésbé volt, tehát volt néhány rész, ahol befostam,
vagy hát ahol megijedtem egy kicsit, de nem vészes. Tehát, aha, hát igen. Mondjuk ez a 7 is kevés, de azért volt benne egy fordítás. Volt egy videó fordítás, hát akkor figyelj, akkor eddig mi volt? Csak két nézői felvétel, azt hiszem 2 TikTok, meg egy YouTube. Hát... Vagy nem, várjál. 2 nézői felvétel volt. Egy TikTok és 3 YouTube. Hát ez kicsit érdekes lenne. Na jó. Kicsit fura. No. Hát gyerekek. Azt kell, hogy mondjam, hogy megint egy jó videón vagyunk túl. Ez kicsit rövidebb, de azért én többet várnék a Misotytól, és hát meglátjuk, hogy mi lesz akkor. Úgyhogy... Ja. Na, hát akkor... Hát akkor így köszönöm szépen a figyelmet, srácok, hogy itt voltatok. Ez most jócskán rövid volt, nem tudom, hogy, de lényeg, ha tetszik, dobjatok egy lájkot, ha nem vagytok feliratkozva, kérlek, tegyétek meg. És lehetséges, hogy holnap fogok jelentkezni egy Omszi 2 videóban, amiben egy járművet fogunk megnézni. Nagyon érdekes lesz, és szeretni fogjátok. Na hát, köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Leírásban egy csomó linket megtaláltok. És vasárnap pedig akkor ha lesz Duba stream, akkor arra feltétlenül megyünk, és megnézzük, hogy mi lesz. Na, jó van, vigyázzatok magatokra, puszi mindenkinek. Sziasztok, ciao, ciao.